Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Nos, folytatjuk azt a sorozatunkat, ahol székesfehérvári sportlegendákat mutatunk be. Mai vendégem is egy jégkorongos, ahogy megszokhatták, hiszen az elmúlt héten is műsorra került Palla Antal, az egykori egészen kiváló csatárunk, és szintén jégkorongikon története. Általában, hogy nem, csatárok, védők kerülnek itt műsorba. Aztán azon gondolkodtunk Bauer Tibi barátommal, hogy nagyon-nagyon fontos lenne, hogy megismerjük az alapját, ugyanis az alapja egy jégkorong csapatnak a kapus. Nincs még egy olyan poszt a hokiban, ami annyira egyéni teljesítménnyel határozza meg a csapat sikerességét, mint a kapusoké. Bármennyire is a legösszetettebb csapatsportok egyike a jégkorong, a kapus bizony itt is magányos, mint tudjuk, és ő jelenti az utolsó védelmi vonalat. Így nem csoda egyébként, hogy az alapszakaszban egy csapat győzelmi mutatóját semmilyen statisztikai mutató nem határozza meg olyan nagy mértékben, mint a védési hatékonyság. Ennek tükrében egy kapus legenda a vendégünk, Hetényi Zoltán. Szervusz, örülök, hogy itt vagy. Jó estét kívánok, köszönöm a meghívást. No, hát igen, a négy legfontosabb mutató, ahogy mondtuk, a kapura lövések száma, ezt olvashatjuk a sportban, a hatékonysága, az ebből szerzett gólok száma, az ellenfél számára engedélyezett lövések száma és a védési hatékonyság. Ugye most a jégkorong VB idején azt látjuk, hogy mit jelent egy jó kapus mindent. De hogy lesz valaki kapus? Hiszen a kezdet az talán ugyanannyira fontos, ami meghatározza az egész sportpályafutását. Hát igen, így van. Én is a jégpályán kezdtem a sportolói pályafutásomat, hanem előtte gitároztam, meg lovagoltam, és anyukámnak volt egy barátnője, akinek az akkori kedves a párja, jégkorongedző volt Újvárosban, és igazából így kerültem le a jégpályára, anyu vitt le engem jégkorongozni. Ha Újváros, akkor Kercsó Árpád neve megkerülhetetlen, én azt gondolom, hála Istennek, hogy ide vetette a sors. Hát igen, így van, szerintem nagyon sokan hálát adhatunk, hogy bekerült a magyar jégkorong sportba. Ugye az előző generációnak a gerincét adó játékosokat is ugye ő nevelte, és az új játékosok közül is sokan nála tanultak, úgyhogy én is nagyon örülök, hogy egyáltalán Újvárosba kezdtem el jégkorongozni, és ugye Árpi bácsi mellett még volt Váradi Csaba, a kapusedző, aki szintén nagyon sokat segített az én pályafutásom szempontjából, úgyhogy szerencsés felállás volt akkor Újvárosban. Azt mondják, hogy egy kapus egy kicsit mindig őrült, ezt én a futballból tudom, a Diszpeti és egy csomó kapus barátom van, akik kellően elvarázsoltak. Ez így van a jégkorongban is? Nem tudom, igen, sokszor mondták ezt, és gondolkoztam ezen, hogy őszinte legyek, a régi kapusok, akik felvédő nélkül játszottak, na ők aztán tényleg őrültek voltak, már hát lehet a YouTube-on olyan videókat találni, hogy tényleg fejjel vetődnek a korongba, és semmi nem védte az arcukat. A Terry Sócsák például, és hát nem is tudom hány öltés volt szerencsétlennek az arcán, de hát szerette, amit csinál. Ugye ma már a mi felszerelésünk azért nagyon jól össze van rakva, úgyhogy védve vagyunk mindenhol, úgyhogy azért annyira nem mondanám, hogy őrültek vagyunk, szeretjük, amit csinálunk, és tényleg ez egy nagyon jó poszt. Ez elhivatottság kérdése. Mi jellemzi a jó kapust? Például a tehetségedet kifedezte fel, hogy a kapuban leszel, majd kapuban teljesedhetsz ki? Hát igazából ez hát tehetség, szerencsés dolgok idézőjelben történtek, mert én mezőnyjátékosként kezdtem, és nem voltam túl hatékony, és akkor mondta Árpibá, hogy álljak be a kapuba, akkor csak egy kapus volt a korosztályunkban, hát ott több szerencsém lesz, és beálltam, és élveztem, és megtetszett ez a pozíció, és azóta vagyok kapus. Aztán szerepeltél a Fradiban. Ugye az a kezdeti időszak, én azt gondolom, az ország akkori legnépszerűbb klubjában játszani, az mindig megtiszteltetés. Így van. Fölköltöztem ugye Budapestre, a Szinyei Márspál gimnáziumba folytattam a gimnáziumi tanulmányomat, és akkor ugye a Ferencvárosban játszottam. És hát nem is tudom, talán 15 éves voltam, amikor elkezdhettem edzeni a felnőttekkel, és 16 évesen már meccset játszottam az OB1-be, ráadásul tévés közvetítés volt, az Újpesttel játszottunk, és a Fradi nyert 4-2-re, úgyhogy ennél jobban nem is indulhatott volna. Így van, egy Fradi Újpesten, a Fradi idegenben, idegenben az egy csoda.
Mi hozott Fehérvárra? Ugye azt már ugye nyilvánvaló, hogy felfelé szálló ágban volt a magyar jégkorong akkoriban, és úgy gondolom, hogy a Volán már megszilárdította a helyét az élmezőnyben, tehát nyilvánvaló, hogy egy komoly csapat épült, ugye ez 2004-re tehető, és akkor egyáltalán hogy zajlik ilyen? Megnéztek, megkerestek, hogy Zolikám, neked közöttünk a helyük két Fehérben? Igen, ez úgy történt, hogy az akkori csapattársam Ferencvárosban, Bognár Nándor, neki egy menedzser irodája is van, és hát látta, hogy ügyes vagyok, és az ő segítsége révén kerültem én Székesfehérvárra, úgyhogy így utólag ismét megköszönöm neki, hogy ott volt, és segítette ebbe, hogy oda kerüljek, és hát akkor tudtam ugye a felnőtt jégkorong csapattal készülni. Folyamatosan szerepet kaptál a Volánban, egyre inkább felfelé illett a pályafutásod. 2008-ra kell, hogy beszéljünk, hiszen egy csoda részese volt a csodán, részese voltál Palkovicssal, Csicsóval, Tokai, Széli, Kangyal, hadd ne soroljam, mindannyian legendák lettetek Szapporóban. Ez meghatározta a későbbieket, hiszen alig voltál 20 esztendős. Igen, az időszak nagyon, nagyon pozitív és jó volt, tehát nagyon, nagyon jó volt az öltöző. Ugye én gyerekként mentem be a felnőtt öltözőbe, és egyenrangúként kezeltek a srácok, úgyhogy jó volt ott felnőni mellettük, és hát fiatalként ugye a nagyokkal edzeni egyáltalán, már az is nagyon nagy segítség volt ugye egy fiatal játékos szempontjából, hogy fejlődjön. És amikor lehetőséget kaptam a válogatottba, akkor is nagyon megtisztelve éreztem magam, és beleadtam még kétszer-háromszor annyit, és szerencsére jól is ment a játék, és végül az utolsó szűkítésnél bekerültem a VB-re utazó keretbe. Már de az egy csoda volt, budai szuperlevivel. Mit lehetett tényleg tőlük megtanulni? A budai például ugye rutinosabb volt már a koránál fogva is, de a szuperlevi pedig abban a korban, ami a legjobb kapuskor. Bár egy kapusnál nem lehet mondani, erről majd később beszélünk. Hogy... Igen, a sport az ilyen, tehát még így 30 évesen is tanulok a fiataloktól, mit, hogyan kell csinálni. Akkor meg én voltam a fiatal, és ugye felnéztem a nagyokra, és amit láttam például a mozgáskultúrában, stb., vagy ők hogy készülnek fel a mérkőzésre, vagy hogyan edzenek, én azt próbáltam elsajátítani, és magamra szabni, úgyhogy nagyon nagy pozitívum, meg segítség volt ez a számomra. Ez az egyik dolog, a másik dolog meg ugye a versenyhelyzet, pláne a kapusoknál ez még jobban kitükröződik, mert ugye jobbik esetben két kapus van, válogatottnál természetesen ez máshogy van, ugye akkor természetesen több játékost hívnak be, de csak is a versenyhelyzet hozhatja ki egy játékosból a maximumot, és igazából én ennek hálás vagyok, hogy a pályafutásom alatt nekem sose volt olyan szezon, hogy ne lett volna versenyhelyzet, és hogy ez ilyen alap dolog lett volna, hogy én állok a kapuba, és én kezdem a meccseket. Volt olyan időszak a pályafutásodban, amikor szerettél volna valakire hasonlítani? Tehát a példaképet kérdezek, hiszen általában egy sportoló pályafutásában azért mindig vannak példaképek. Ugye az én korosztályom, ha kapust kellett nézni, akkor Dominik Haseket mondta, sőt Tretyákot, vagy éppenséggel Bradert, Belfort, mostanában Fleurit, Royt, nem véletlenül említem őket, hiszen mind 30 felett és még mindig sztárok, ami meghatároz egy legendát azért. Tehát volt neked ilyen az életedben? Ó, persze, hát ugye gyerekként mi is gyűjtöttük a játékos kártyákat, nekem az örök kedvenc, az mindig Patrick Roy volt, és hát természetesen amikor én is, hát nem is tudom, Dunafer U12-vel talán, vagy U14 torna volt Budapesten a régi BS-be, akkor szuperlevé is lejött, és például dedikálta a botosomat, tehát hogy hát a magyar kapusok közül is volt kedvencem, és külföldön is, ez szerintem fontos dolog. Tényleg az ember próbál teljesítményben is, meg védési stílusban is hasonlítani a nagyokra. Ez ugye az évek során aztán a saját stílusát fogja kialakítani a játékos. Neked ez hogy sikerült? Hiszen, ahogy mondtad, minden kapusnak van egy stílusa. Igen, igen. Hát igazából ezt leginkább a szakedzett szemek tudják eldönteni. A kapus edző, stb. Nekem is van egyéni stílusom, hogy a bizonyos szögeket hogy zárok le, vagy hogy játszok, vagy helyzeteket.
A kapu mindig óriási tud lenni, függetlenül a kapus méretétől, de azért te nem panaszkodhatsz, hiszen kis ilyen 190 centi vagy. Mondjuk a budai például kicsi volt, de hát ez egy másik dolog. A Vajádán meg óriás, tehát igen, ez meg a harmadik rész. Tehát mennyit számít a méret ilyen értelemben? Én találkoztam például Finnországban, Tappara Tamperével, amikor ott játszottam a Juha Metszola, hát mondjuk 10 centivel alacsonyabb volt, de hát nem is tudom, klasszisokkal jobb játékos volt, mint én. Tehát, hogy azért nem mindig a méret a lényeg. Persze, hogyha valakinek jó fizikai adottságai vannak, mellette szorgalmas is, meg tehetséges is, akkor neki sokkal nagyobb esélye van, hogy elérje a céljait, mint mondjuk egy kevésbé annyira jó fizikai adottsággal rendelkező játékosnak. De ezért szép a sport, hogy akinek erős az akarat ereje, bármit elérhet. No, a szaporói csodánál fejeztük be, és ugye az 10 esztendeje volt. Utána jött egy divízió 1-es évből, a legjobb védési játékos, a legjobb kapus lettél legalábbis számunkra, hiszen százalékban mindenképpen így volt, és közben még volt egy, azt hiszem az is mérföldkő, egy sportoló pályafutásában junior prima díjat kaptál. Tehát két olyan siker egy esztendőben, ami azt hiszem, hogy egy sportoló életét meghatározza. Egy rendkívül népszerű, világszerte ismert és szeretett sportág világbajnokságán a legjobb kapusnak bizonyul, amit aztán itthon nem csak a sportkedvelők ismernek el, hanem tulajdonképpen egész Magyarország, hiszen a junior prima díj Demián Sándor jóvoltából erről szól. Igen, igen, hát nagy megtiszteltetés volt számomra, igazából én azt se tudtam, hogy hova megyek, meg nem is tudtam, van ilyen díjas utána olvastam, és akkor úgy elaléltem, hogy úristen, tényleg ennyire megtisztelő díjban részesülhetek, úgyhogy igen, ez egy pozitív mérföldkő volt az én pályafutásom során, ugye ez is egy pozitív visszajelzés, hogy jól állok a dolgokhoz, és csak így tovább szorgalmasan. És szorgalmas voltál. Tehát a tehetség és a szorgalom immáron ugye kézenfogva járt, így nem is volt csoda, hogy 2011-ben megkerestek. Én azt mondom, hogy ugye a sportág egyik bölcsője mindenképpen az Észak, tehát Finnország. Beszéljünk egy kicsit a Jokeritről és arról az időszakról. Hát igen, az nagyon nagy dolog volt számomra, hogy egyáltalán ez a klub neve felmerült, és hogy én magyarként Finnországba eljuthatok. Azt hozzáteszem, hogy Finnországban akkor még nem is nagyon tudták mi az, hogy magyar jégkorong, tehát hogy mint egy, nem is tudom, egy űrből szabadult űrlényre tekintettek rám, hogy úristen, Magyarországon a jégkorong. És amikor beálltam a kapuba és jól ment, akkor tényleg ez még egy így pluszt adott nekik, hogy jobban szeressenek. Tehát számomra nagyon nagy élmény és megtisztelő volt, amikor a Jokerite hazai meccset játszottunk a Hartwall Arénába, és kim volt mondjuk 7-8 ezer ember, és akkor fölnézett az ember a lelátóra, és látta magyar zászlókat, és a neve rajta volt az embernek, tehát az tényleg felemelő érzés volt. Igen, 7-8 ezer finn, ugye az korán sem ugyanaz, mint ha bárhol másutt, mert azért valljuk meg, hogy Finnország, Svédország, nagyon is jól tudjuk, hogy hoki nemzet volt, ami ott a világ, és most is így van, hála Istennek. Aztán jött egy újabb ugrás. Tehát én azt gondolom, hogy aki a tengeren túli az NHL-t nézi, már pedig most már van rá lehetőségünk, ugye kisebb a pálya egyéb, de egyszerűen szemmel követhetetlen, aki nincs otthon a jégkorongban, nem is tudja nézni, mondják nekem szomorúan, mert nem értik, hogy mi történik, mert nem látja, nem érzi. És onnét kapni egy meghívást Nashville-ből, én azt gondolom, hogy az a csúcs. Ez körülbelül ahhoz hasonlítható, mint Hang Ádámmal beszéltem, aki volt NBA táborban, nyári táborban, még egészen fiatalon, hogy ő magában a meghívás már egy rang. Hát igen, az életemnek a legjobb hete az természetesen, vagy hát egyértelműen az egy hét volt, amikor az NHL-es játékosokkal egy hetet el tudtam tölteni az edzőtáborba, ugye Nashville-be. És hát mondanom se kell tényleg, hogy élőben látni azokat a játékosokat, az eszméletlen jó érzés, és hát rengeteget tud tanulni az ember. Helyén kezeltek engem, tehát ugye én mint kis ember bevittem a hoki zsákomat, és nem tudtam, hogy fognak reagálni a többiek, de
de mintha már tudom én, egy szezont lejátszottam volna velük, annyira közvetlenek és normálisak voltak. Igen, én azt gondolom, az elfogadáshoz hozzájátszik még hozzá bőségesen, hogy az európai játékos megfigyelőikben bíznak, hiszen különben nem tudnának szinten tartani csak kizárólag észak-amerikai, tehát tengeren túli hokisokkal, tehát egy ilyen NHL-ben alapvetés, és nyilván akkor nem csak az orosz legjobb cseh, és így tovább játékosok kerülnek oda. Aztán hazajöttél. És most kell, hogy beszéljünk egy nagyon nehéz időszakról, hiszen én azt gondolom, hogy aki példa is lehet a felépülésed annak, aki nehéz helyzetbe került, hiszen néhány esztendeje volt, amikor agyvelő biopsziát állapítottak meg nálad, 11 hónap pokol, mindössze 27 esztendősen. Hogyan sikerült ezt átvészelni, hiszen én azt gondolom, hogy ehhez kellett fejben is ott lenni mindenképpen, a túlélést akarni, és akarni felépülni. Hát igen, miatt ugye beteg lettem, az életem legjobb szezonja volt itt Fehérváron, akkor az ebben legjobb kapusa lettem, és vége lett a szezonnak, két hétre otthon hazamentem a szüleim, az anyu éppen főzött, és akkor összeestem a Napoliban, így kezdődött az egész, és hát több mint 4,5 hónapot töltöttem a kórházba, igazából csak az volt a legrosszabb benne, hogy nem tudták az orvosok fölállítani diagnózis, mert hogyha az már meg lett volna az elején, akkor lehet nem tartott volna ilyen hosszú ideig ez az egész. De hát szerencsére jól alakult minden a végén, és ahogy jött ez a betegség, úgy el is múlt. És hogy itt lehettek, egészséges vagyok, és már a harmadik szezonomat le tudtam azóta játszani, úgyhogy ennél nagyobb ajándék tényleg nem kell. Mit tanul egy fiatalember a betegségtől, a betegségből? Az emberi kapcsolatait nyilván sokkal inkább majd megbecsüli egyik oldalról, a másik oldalról pedig azt mondja, hogy a legfontosabb az egészség, az nem közhely. Ez így van, így van. Sok mindent ugye az ember készpénznek vett, hogy ő reggel felment és elment dolgozni. Nekem abban az időszakban még ez se adatott meg, úgyhogy tényleg ezeken a dolgokon ugye eltűnöttem, hogy úristen, hogy pláne az emberi agy mennyire törékeny, és hogyha nincsenek rendben a dolgok, akkor az ember honnan, hova juthat, úgyhogy nem volt egy jó időszak egyáltalán, de szerencsére mellettem volt a testvérem, a családom és a barátok, Horváth Hajnalka, aki nagyon sokat segített itt Fehérváron a sportolókat hozza vissza a sérülés után az életbe, úgyhogy neki így külön még nagy köszönöttel járok, és tényleg az emberi szeretet, ami így visszasejtett úgymond az egészséges életbe, volt 3 hét az életemben, ami nincs meg egyáltalán, mert akkor tényleg agyilag zokni voltam, tehát magyarán én csak vegetáltam a kórházjába, és semmiről nem tudtam, de aztán az is elmúlt, és felkerültem Budapestre, ahol egy nagyon lelkismeretes és emberbarát neurológus keze alá kerültem, és őnek is nagy köszönettel járok, hogy ennyire szívén viselte a helyzetemet, és a végén meg lett oldva ez a feladat, úgymond. Egy ilyen majdnem egyesztendős kényszerszünet, leginkább fizikailag, hát szellemileg értelemszerűen, de azért, ha van mentális segítség, akkor az egyszerűbb, de fizikailag hogyan sikerült utolérned magad? Hát igen, akkor teljesen máshogy néztem ki, rengeteg ilyen orvosi szteroidot kaptam, a fejem teljesen fel volt fújva, semmi erőnlétem nem volt, tehát amikor kikerültem a kórházba, én 3-szor kerültem ki a kórházból, hogy én most már jól vagyok, és 3-szor estem vissza. Ugye nem próbáltam akkor is visszajönni fizikálisan, nem volt egyszerű, tehát az ember nagyon mélyről indult, de volt mellettem támasz, ugye Horváth Hajnalkát már említettem, ő volt az, aki így segített visszahozni, hogy igazából hogy kell ezek után hozzáállni ahhoz, hogy most én fizikálisan visszaépüljek, de hát a végén sikerült és meggyógyultam, ez azért nagy segítség volt. Ugye a tapasztalati tény, hogy fizikálisan nehéz visszatérni, viszont amikor először álltál újra kapuban, az milyen gondolatok voltak a fejedben? Én azt mondom, hogy egy köznapi ember bármennyire is sportkedvelő, el sem tudja képzelni. Hát igen, ez hatalmas megkönnyebbülés volt, hogy úristen, én újra itt lehetek, és tudtam, hogyha a kapuba állok, és a jégpályán edzhetek, akkor hamar vissza fogok zökkenni a fizikális állóképességhez,
mert ugye a jégkorong legalábbis ugye számunkra a legkomplexebb sporták, tehát hogy az mind mentálisan, mind fizikálisan, ugye minden izomcsoportját az embernek megmozgatja, úgyhogy annyira sok időbe szerencsére nem is tellett, de igen, amikor az első edzésre felmentem újra a kórházba, azért elég hamar lefőtt a kávé. Melyik volt az első meccs, amikor azt mondtad te magad, mert nyilván a szurkolók és a társaid is más-más időpontra teszik, hogy oké, újra itt van köztünk a régi Hetényi Zoli, és köszönjük. Nyilvánvaló, hogy amikor még nem úgy volt, akkor is azt mondták, de amikor te magad úgy érezted? Hát talán amikor a Magyar Kupa meccs volt, hogyha jól emlékszem, Debrecennel ellen játszottunk, és akkor az edző beállított az utolsó 10 percre. Nekem már az is nagy élmény volt, akkor már tudtam, hogy én most már nem megyek vissza a kórházba, hanem innentől kezdve már csak a jégkorong lesz. Úgyhogy hát az a 10 perc, hogy végre úristen, hát itt vagyok és akkor játszok. Volt két lövés kapura, kivédtem szerencsére mind a kettőt, úgyhogy jobban nem alakulhatott volna. Tehát amiről beszéltem, most visszatérünk rá az elején, hogy ez egy 100%-os mutató volt. Így van. Hát így kellett kezdeni, úgyhogy jó kezdet volt. 30 esztendős voltál február 18-án. Ugye én azt gondolom, hogy ez egy kapusnál nem kor semmiképpen. Hol tartasz most, ha azt nézzük, hogy a pályafutásod, amit annak idején meghatároztál magadnak, hiszen egy nagyon szigorú vagy önmagadhoz, ennek tükrében? Hát igen, ahogy említette is, szigorú vagyok mind a mai napig magamhoz, lehetett volna sokkal jobb is. Idén is megpróbálta a tengeren túlt, és feljebb tudtam lépni. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ha majd abba hagyom egyszer a jégkorongot, akkor pozitívan fogok visszanézni, mert nem lesz bennem olyan érzés, hogy megpróbálhattad volna, mehettél volna, de nem mentél, mert mondjuk otthon kényelmesebb lett volna. Úgyhogy szerencsére ez nem történt meg, és hát úgy érzem, hogy még azért van bennem pár év, amit még jégkoronggal el tudok tölteni. Ez is ugye fizikai adottság kérdése is, szerintem ezzel nem lesz probléma. Én azt gondolom, hogy, és végezetül beszélünk egy kicsit arról, hogy milyen úton jár a jégkorong. Én emlékszem arra az időszakra, amikor a Jászberény azzal nyert, hogy hozták a puskárjövékat, a nagy legendás ötöst, egy egész sort. Aztán jöttek szép sorban a mi legendáink, akikhez te is tartozol, és most megint kopogtat egy új generáció, például itt a volánnál is, Kis Dávid kezei alatt, akik nagyszerű játékosokká érhetnek, de van-e rá reális lehetőségünk, hogy egy szigorúan vett, nem ingázó A csoport és divízió 1 közötti csapatunk legyen egyszer? Szerintem erre van esély, pláne így az akadémiáknak. Minél több van, annál jobb, és hogyha jó külföldi szakemberek is kerülnek a magyar jégkorongba, akik irányt tudnak mutatni, az is nagy segítség, meg a másik oldal nagyon fontos, hogy a fiatal játékosoknak meg kell szokni azt, hogy már fiatalként versenyhelyzetbe kell kerülni. Ugye eddig szerintem a legnagyobb probléma az volt, hogy voltak lyukas korosztályok, nem tudtunk egy korosztályból kiállítani az évi válogatottra a csapatot, és ebben kell igazából fejlődni, hogy mentálisan legyen jó hozzáállásuk a fiataloknak, hogy igen, ők meg tudják csinálni, meg szerintem ez egy nagyon fontos motiváció lehet, hogy még magyar nem játszott NHL meccset a nagyokkal a tengeren túlon, tehát hogyha ez nem motivál játékosokat, akkor sajnos semmi sem, de úgy gondolom, hogy azért jó útra léptünk, és egyre több kisgyerek kezd el hokizni, úgyhogy tényleg mélyre kell nyúlni, szélesíteni kell az alapbázist, és minél több játékos lesz, annál nagyobb a reális esély arra, hogy évről évre jobb válogatottunk legyen, de ehhez az is kell, hogy a fiatalokat engedjük versenyhelyzetbe, tehát értem az alatt, hogy a válogatottól elkezdve a felnőtt csapatoknál, mert szerintem az nem jó, hogyha azt mondják, hogy ő nem játszik, mert hogy még kevésbé tapasztalt, mert akkor hogy szerezzen az ember tapasztalatot, hogyha nem engedik meg, hogy megszerezze. Tehát ugye amikor külföldön voltam, ezt is láttam, hogy például a Finnországban Jokeritben a Teuvo Teravainen, aki most a Carolinában ugye a NHL-ben játszik, meg most is ott van a finn válogatotta, hát ő 17 éves volt, és ő már 17 évesen akkor
a Jokerit felnőtt csapatának az első sorába játszott, és még ember előnbe is felküldték. Tehát, hogyha ezt Finnországban megmerik engedni, akkor nem értem, hogy itthon ez miért kéne olyan nagy problémának lenni. Egyet értek mindenképpen, bár néha az eredménykényszer azt mondják, de szerintem helytelenül az felülírja azt, amit mi itt gondolunk. És mi újság a kapusokkal? Még ezt hadd kérdezzem meg, mert van-e olyan nemzedék, akikből új Hetényi Zoli lehet? Hát szerintem már azért például Vaj Ádámot is említettük, tehát ő szenzációs fizikai adottságokkal rendelkezik, és ő jó helyen van, tehát őt én nem fogom attól félteni, hogy esetleg ne játszana mondjuk egy teljes szezont jövőre az EHL-be vagy az NHL-be, tehát mindannyiunk közül ő áll a legközelebb az NHL-hez. És hát, mint mondtam az előbb, ugye egyre több fiatal játékos kezdett el jégkorongozni, most így annyira nem vagyok tisztában a nevekkel, de szerintem ezzel nem lesz probléma, hogy a válogatottban is új arcok tűnjenek fel, mert tényleg nagyon jó ez a poszt, és én úgy gondolom, hogy azért a magyar válogatottnak az évek során nem volt azzal a problémája, hogy rossz kapus védte volna a válogatottat. Így van, hála Istennek, tehát azért a ti korosztályotok, a ti eredményeitek köteleznek mindenkit. Még hozzátenem, magamról igen. Beszéltem, tehát csak úgy. Én viszont rólad beszéltem, rólatok, ha úgy tetszik. No, köszönöm szépen, hogy itt voltál velünk, és én azt gondolom, hogy minden székesfehérvári, sőt minden magyar jégkorong és sportrajongó nevében örülök, hogy itt vagy velünk, hogy vagy nekünk, és további sok-sok sikert kívánok. Én azt gondolom, még egy jó 10 éved van. Remélem, köszönöm. Belfour, azt hiszem 42 évesen még hát simán. Így van. Vagy Jágő, nem is tudom, 46, vagy nem tudom, hány éves már, tehát ennyi lehet egész. Ezt húzni. Jó, köszönöm, hogy itt voltál velünk. Köszönöm. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták, vendégem Hetényi Zoltán, jégkorong, hokikapus volt, egy legenda. Köszönöm szépen, hogy megtiszteltek, minden jót kívánok, viszontlátásra!